Sziasztok, én Bike vagyok, és ez itt egy újabb videósorozat lenne, ami nem más, mint a Hardcore Survivor. Azért láttok ilyen cuccaim nálatok, vagy nálam, mivel az a felvétel, amit felvettem, az elveszett. Szóval most nem akartam olyat kezdeni, mivel elég jó cuccaim, ahogy látjátok. Elég jó cuccaim vannak, és most nem akarom, hogy elveszem. Szóval remélem, hogy most nem fogunk meghalni, ugye. Most itt vagyok a bányában, ahol most éppen craftolunk én egy crafting, vagy hát kardot. Ugye erről még csak izéből craftolom. Ezen is nagyon kell, de mindegy. Így, és akkor szerintem most, majd otthon kisütöm, és akkor most törjünk ki a felszín. Gyere ide! Hát őt akartam. Még egy kicsit bányászni szeretnék, úgyhogy most még ki akarok szedni ilyen érceket. Segítség. How is fight? Ott van egy izé. Jó. Ott van egy kis vas, úgyhogy azt ki is szedjük most. Csak nagy lelőjön egy csontváz, mert azt nem szeretném. Szóval ez nem lenne jó. Hol van? Na, szedjük már ki. Akkor most így körbekerítem, hogy ne essen le. Jó, nem csak egy van itt, már akkor jó, nem megy. Jó. Jó. Egy megvan. 2. Jó. Ennyi volt itt. Hát, nem volt érdemes, de most van így 31, úgyhogy jó, szerintem most elmegyek erre. Már el akartam menni. Van egy vödörvízem is. Na mindegy. Hát akkor gyorsan. Gyorsítunk rajta. Úgy. Gyorsan. Jó. De kell fákja. Ja, ez nem körbevisz már. Aha. Sehol nincsen semmi. Szóval nem volt érdemes ide eljönni. Nem baj. Akkor azt is tudjuk, hogy ide nem kell jönni. Én akkor most erre szeretnék én elmenni most. Erre. Nem tudom, hol zörög az a skeleton, mert eléggé idegesít. De szerintem itt valahol, mert itt elfettem, mert túl sok járat volt, aztán már ne legyen annyi, úgyhogy itt elfettem. Itt a vas. Mögötte meg szín. Nagyon jó. Szerintem ebben a részben még fölmegyek. Szóval
Felmegyek a felszínre. Én most beköltöztem gyorsan egy NPC faluba. És hát nem egy teljes NPC faluba, de... eszek is. Azt nem eszem meg. Szóval nem egy teljes NPC falu, már... És hát mondhatjuk teljesnek is, de nem nagyon teljes, mert vannak ilyen lerombolt házak is. Nem akarok ezzel csak... Mi lag? Muszáj ezt csinálnom. Szerintem csinálok kettőt is akkor. Már megvan annyim. Szóval, akkor miért nem? És akkor ezt meg így. Ezt meg így. Jó? Oké, akkor ez se volt egy ilyen hosszú, nem tudom, hogy a hang az így talán, így már jobb szerintem. Na hát itt van jó sok szén, de már van 264, vagy hát szedjünk még egy 64-eset. Hú, mennyi van itt? Egy ilyen szénbánya. Már 22-esek vagyunk, szóval gyűjtsük az XP-t így is. Úgyhogy barlangzaj. Jaj. Szerintem itt zörögnek. Hát. Így. Ó, itt lesz a Monster Trap. Szerintem itt jó. Lezárjuk ezt a vizet. Így. Ó, milyen jó generált. Figyeljétek már. Teljesen ilyen. Oszta. Teljesen szimmetrikus. Szerintem lennie kell valamilyen alatta vagy fölötte. Nem biztos, de valamit szerintem az jelöl. Nem vagyok benne biztos. Szóval inkább nem mások le jobban. Így. És akkor most kiszedjük az érceket itt. Nagyon sok volt. Itt azért van. Hát azért már van 42. Francba! Elnézést, itt lesz egy vágás. Igen? Szia! Jó! Jó! Szia! Szia! Ki volt? Mit akar? Na? Fokhagymát, de nem is végeztem azt a De még mit akar? Fokhagymát! Ja, majd vigyek meg. Jó,
Menj már, nem állítottam. Na, itt is vagyok. Vágás után. Csak bejöttek a szobámba. Na szóval folytassuk is. Na. Itt nem volt semmi. Szerintem mehetünk ide föl. Nem tudom, hogy itt mire számíthatok. Zombikra. Az van. Spider! Takarodjál! Oké. Na. Jaj, nem tudok beszélni, mert annyira beleélem magamat a bányászásba, hogy az nem igaz. Szóval sajnálom, hogy nem tudok beszélni, de jó, nagyon szeretek bányászni amúgy. Sok ércet izélni. Nem mondod, hogy mi... Úristen! Mire fogok én itt kitalálni? Te atya, úristen! Jézusom! De hát egyáltalán hogyan fogok itt kitalálni? Szóval az a jó kérdés itt. Mert én már eltévedtem. Ez megvan. Hogy én nekem már most... Az anyádat. Te hülye csontváz, megijesztettél. Mi? Na. Mi lő? Menj, takarodjál. Takarodjál kifele. Mit keresel itt? Au! Na azért az... Azért ezt látjátok itt. Hé, te köcsög! Köcsög állat, maradj már el. Ne koptasd a szettemet, te köcsög. Az megvan, hogy találtunk egy most izét, spawnert. Mennyi vasunk van? Mindjárt megvan egy szekk. Jó, akkor itt vagyunk. De hagyjanak már. De csak meg kell most közelíteni, hogy... Aha.
Takarodjál el. Te is. Gyertek ide le. Ti cikányok vagytok, ugye? Ugye zombik már olyan nagy a mozgásuk, hogy az hihetetlen ma. Gyertek! Gyertek! Te... Szétütöm a fejedet. Neked is. Gyere ide lefele. Köszönöm. Mi is van benne? Reston, kenyér. Nyereg. Oké. Így. Ki van hol? Merre? Te hogy kerülsz ide? Te is a többi cigánnyal vagy itt. Menjél már el innen. Te is takarodjál le. Várjátok. Szerintem ezt itt elkerítem. Mert hiányos. Így. És akkor szedjük is ki. Milyen enchantó? Élesség 3. Az azért menjünk el. De nekem van itt ilyen. Ez se kell. A chesteket azokat elviszem. Azok jól jönnek. Ezt meg szerintem, hát nem tudom, hogy itt föl kéne ásni szerintem. Itt mondjuk. Ilyen csiga lépcsőbe. Aztán itt lejövök, és akkor itt nagyon jó lesz. Jó? Akkor így. Majd szerintem így. A legszebb lépcső lesz, de most csak egy idéglenes lépcső ide kell. Ó, ez legyen itt a közepe. Ezt így. És akkor itt nem ásunk már. Nem. Így ásunk. Nem, akkor egyre bejebb kell. Mi lag? Jó, ez a lag. De szerintem itt még egynek is kell lennie, mert hallok. Szóval azt meg kell esni. Szerintem itt. Itt valahol. Aha. Zombi. Ó, arany. Hé, creeper. Menj innen. Na, fölrobbant. Nem hiszem el. Ez slime. Hallom a hangját. Jó, gomba. Jó, nem kell. Akkor így, és akkor tegyük ki. Akkor csak minden idet. Takarodj! Onnan föntről jöttök.
Total Flight. Nem tudom fölvenni. Egy fölblokkoznom kell. Élesség 3-as. Nem tudom, hogy ugye... Szerintem meg is csinálom a... Élesség 3-as. Inkább azt gyémantkarra raknám, úgyhogy... Szerintem gyémantkarra jobb lenne. Mivel az erősebb. Sokat nem tudom fölvenni. Rotten Flash a tökömnek kell. Itt van valahol a slime, azt hallom. Jó, én nem akarok eltévedni, inkább visszamegyek a... Már lehet, hogy eltévedtem, úgyhogy tök mindegy. Nem. De ide kiripölöcske. Hogy félrugolja nekem itt. Oké, akkor... Visszamegyünk ide. Akkor... Bejebb kell vinni. Akkor úgy kéne csinálni, hogy... Mondjuk... Itt marognak. Itt nem. Mindig akkor... Akkor... Így. Itt beások szerintem. Így bemegyek. Így ilyen sokat. Vagy nem. Így, és akkor mondjuk elmegyek kicsit erre. És akkor mondjuk... nem. Így csinálok ennyit. Ide. Ugye 9-es kell nekünk. Így. Akkor 3. Így. Így 3. Így 3, így 3. És akkor itt a közepe. És akkor már így áshatunk is. Akkor ásunk föl. Fölfele. Csak nehogy belefussak egy barlangba, mert az szupi lesz. Hey! Jó tesz. Nem tudom, mindegy. Aha. Szevasztok. Így. Na, szerintem annyi lett volna az a rész. Tetszett a videó? Lájkoljátok, iratkozzatok fel. És akkor majd a következő részben ezt be fogjuk fejezni. Bajkai voltam. Sziasztok!